Herbs, ointments, flowers for the ladies. Greetings. You look pale. I have medications for an instant cure. My prices are reasonable. Where do you gather your herbs? If I told, I'd be reduced to beggary and never have a new shawl. Choose what you want and no mischief. I go to the swamp and gather herbs by moonlight. But show care. Danger lurks. I wouldn't be alive if I weren't careful. Don't be so sure. Mishandle the wrong herb and before you know, the poison's in you. Suddenly you're foaming at the mouth and the swamp claims another. No need to scare me. I'm no competition. Thanks for directions. Látjátok, mennyire üves hal. Na, ezt már olvastam, meg azt is olvastam. Hála az égnek. Na! Állóképesség. Jó. Állóképesség. Jó. Kajákat szépen eladjuk. Úgy, ahogy van. Jó. Fú, mennyi alkoholom van. Főzet alap. Azt a mindenit. Na van, majd. Nem majd. Igazából meg kéne mennem most a szőrösmedbe kocsmába. Eladni a sok bort. Meg a sok hülyeséget, amit összekapirgáltam, hogy legyen egy kis pénzem. Meg szerintem leülök majd meditálni. És akkor úgy megyek el a temetőbe harcolászni. Ja, az jobb is, hogyha megyek a temetőbe harcolászni, úgyis szinteket léptem és már régóta nem osztottam el a pontjaimat. Sokkal nagyobb biztonságban fogom magamat érezni, és van itt valami, amit a játék nagyon-nagyon nem szeret, meg nem a játék nem szeret, szerintem a Fraps nem szereti. Meg a gépem se szereti, és ezért itt elkezd mindig akadozni. Na. Pincérnő. Kosvelő. Oh, hello. Gangster. Hol van a... itt van. Made up your mind? Na. Nem kell a bor. Főzet alap, ez akkor marad. Közepes alkohol, az nem kell. Ő se kell, tuszani vörös. Közepes alkohol, köszönöm, nem kell. Sör az marad. Ma akkor még mély sör. Ő se kell. És így nagyon jó mélységű alappenge bevonatok készítéséhez. Nem hiszem, hogy penge bevonatokat is fog készíteni. Pillanat? Kutyafagyú. Oké, akkor azt kell megtartanom. Nem hiszem, hogy fog penge bevonatokat készíteni. Bár ki tudja, lehetséges. Majd meglátjuk. Igaz, hogy... palackozott víz? Ványok, mennyi palackozott vizem van? Miért van nálam ennyi? Mert ezeket is mind el kéne innom. Kísértetlen pengebe. Ó, teljesen jó. Telepolt kristály. Teljesen jó. Mondjuk, hogyha ma itt vagyunk. Meg kell keresnem azt a Coleman-t. Szerencsejátékos utazó. Coleman, meg vagy. Greetings! Look who's here! Who are you? They call me Coleman. What do you do? I sell things, travel about. Like where? Swamps recently, what do you care? Just asking. You buying? Na. Fisztek. Ja, majd nálam meg tudok venni fiszteket. You buying? What do you sell? Where have you been? White powder. Fistek. Should have guessed. I sell my friends other goods, but you're no friend. Right. You buying? Láttad valaha a szalamandra jelet? Ever seen the salamandra sign? Leave me be! But... Shove off.
Ennyi? Ennyi? Ekkora szemétláda vagy te. Jó, akkor Kosvelő bácsival beszélgetünk ezekről a dolgokról. What you want, freak? I have some questions. You haven't the faintest idea who you're talking to, freak. One word, and before you count to 3, you'll be facing a dozen hardened assassins. You'll be dead before you count to 3. Well, the cub growls, but does it bite? I could use someone for wet work. Amúgy meg örülöm a fajtádat. I despise your kind. Contempt, wolf cub, is the privilege of the prudent. In all others, it's a sign of youth and ignorance. I piss on your juvenile scorn. What do you want? Jártam cálni, találtam ott néhány dolgot, amik azért valaki, akit keresek. I've been to Toller's place. Found a few things there. Belong to someone I've been looking for. Yeah? So what? They belong to a witcher. How'd you get them? We found them. Your friend was in trouble, scheming with Salamandra. Ask the people in the swamp. That's where we found those trinkets. Let me have a sniff. Don't overdo it. Ki kell kérdeznem a helyeket Berengarra. What do you want, wolf? Hogy? How's things? Old whores have wings. Beat it, witcher. De kedves vagy. You fight like a Na. lax. Értem. És itt? Jó, ezt meg ma átnéztem. Remek. Hát jó. Akkor... Van helyem? Ó, van helyem! Bargasz koponya. Ja, azt hiszem Kásnék nem tudtam eladni. Na mindegy. Akkor... Irány a temető. Remélem be tudok menni a temetőbe. Jó lenne. Kosvelő házának bejárata. Majd oda is egyszer bejutunk. Remélem. Valamikor. Hogy vagyok, hogy állok? Need any? Beadó igen. A fenébe, igen. Sir, Can I have a... forgive me. Farewell. Micsoda? Sir, Can I have a look? forgive me, sir. We sell only to the Order's friends and to the faithful. I've not heard of you. Farewell. De mondjuk pár órá vezet veletek kereskedtem. I should give him an IOU. Watch your words. Jó, no comment. Remélem, hogy be tudok menni a temetőbe. Amúgy Siegfried az hol van? Eternal fire, fill my heart. Ez a kölök meg miért követ engem? Hagyjon már békén. Szimat. Easier said than done. Oh, a little shallow, darling. Hát te ki vagy? Oh, woe is me. Will no one help me? Why the grief? My husband haunts me. What do I do? Haunts you? In your bedchamber? My late husband haunts me. Tell me more. Maybe I can help. My husband died a month since, and now haunts me in my home, wailing nightly. But the worst thing is, I'm listening. worst, he flies around the cemetery at night shouting lies about me. Doubtless tongues are wagging already. Set him straight, I beg you. 200. It will cost you 200 orens if I succeed. Oh, that's a hefty sum, profiting off someone else's misery. Well, deal with him and I'll pay. Jó van. Where will I find you when I'm done? I'm here every day at noon. Why can't I collect payment when I want? Are you daft? My husband flies around ruining my reputation. I'll not be seen in the company of a killer. So long. Nyughatatlan szellem. Éjfélkor a temetőbe. De most igazából délbe is elmegyek a temetőbe.
Ami zárva van. Köszönöm. Igen, Isten királyság. Gondoltam. Csak hogy ne legyen annyira egyszerű a dolgom. Akkor... gondolkodok. A raktár. A rendpáncél ellátója. Tűzhely. Van nálam kovakő? Nincs nálam kovakő. Akkor muszáj bemennem a fogadóba. Nem tudok más csinálni. Bemegyünk a fogadóba. Kifizettem azt az 5 orrent. Nem fogom kifizetni azt az 5 orrent, nem. Bocsi srácok, hogy egyre szét vagyok szórva, de nem. Vannak más emberek, akiknél lehet pihenni. Elmegyek Vivaldihoz. Elvileg Vivaldinál is lehet pihenni. Meg Thalernál is, de Vivaldi az most fontosabb, mert Vivaldinál van egy könyv, amit elvileg meg tudok szerezni. Who'll run the gentry's books? And will they dispense his Azt mondja, assets? ez Vivaldi. Na mindegy. Get out! What's going on? We're arresting him for collaborating with terrorists. Him? A Scoia'tael warrior? His nephew was in the very unit the Order captured. The same unit that slaughtered villagers near Vizima. No, it's a mistake. My nephew is young and foolish, not a murderer. Was. He's hanging already. Before dying, he admitted contacting you. Glad we caught them before they managed that weapons shipment. Aaron, a true patriot, lost his life luring them into a trap. Gather your belongings, Vivaldi. You can grieve in the dungeon. Everyone's go. I wanted no part of the business between the hawker and the Scoia'tael. The fools gave me no choice. Fearing the revenge of the Scoia'tael, Heron betrayed the whole unit. Probably thought he'd be safe, get a reward. The young non-humans will be carrion for ravens and crows. The only true victors in this conflict, for someone is sure to avenge the freedom fighters. Use their deaths, take just revenge for the cause. And the scavengers will be fat and sated. Ravens and crows. Hát szegény Vivaldi. Yes? Jó. Farewell. Itt semmi. Akkor muszáj lesz átkutatni a helyet. És akkor most hogy áll itt a küldetés? Tehát... titokzatos torony. Talán valahogy kiszabadíthatnám a törpöt a börtönből. Szerintem voltam jó, igen, kár, reméltem, hogy segít Klangsteinnek. Talán valahogy kiszabadíthatom a börtönbe. Jó van, akkor majd börtönszabadítás lesz. Jó van. Oké. Csak azért, hogy megszerezzek egy könyvet. Ezek szerint Vivaldinál se tudok majd megpihenni, ahogy szeretnék. És Kalkstein. Nálad meg tudok pihenni? Egyáltalán hol vagy? Biztos lent van. Aha, hello. Sorry, I got lost in thought. Aha, meg tudok nála pihenni. Teljesen jó. Jó, az áru. Helyes. 5 órát ad. Végre valakinek el tudom adni normálisan ezeket a dolgokat. Jó. Mi ez? Ásványok kiskönyve. Nem érdekes. Rövidbagoly könyv. Alkimi alapjai, már olvastam. Ontosaurusok, olvastam. Ásványok kiskönyve. Alkimi lehet beszerezni. Majd lehet egyszer, később. Jó. Pihenni szeretnék, meg a pontjaimat el akarom osztani. Wow. 7.7. Na nézzük csak.
ezüstkard. Egyszer, kétszer, háromszor. Na, erős stílus. Sebzés 25. Sebzés 20%. Sebzésre fogok rámenni most mindkét stílusban. Mert muszáj lesz. Szükségem van rá. Alkímia. Pokol kutyafőzet. Ó. Királyság. És ennyi. Jó. Na. Ennek örömére mutagén egy ezüst képességpontot kapsz. Isten királyság. Na, akkor menjünk. Menjünk, haladjunk. Az lesz akkor. Hogy? Hogy? Levél Eriknek a lovagnak. Ez még mindig itt van, de érdekes. A detektív, tényleg a detektívet elfelejtettem. Ha már nem megyek szörnyeket öldösni. Ó, mi ez? Vízimai kalauz. Vízimai kalauz. Ja, jó. Az is megvolt. Isten királyság. Na, hello. Deduction. Well, what do we have here? I'm Geralt of Rivia. A warrior like no other. Your legend precedes you. How can I help? I'm looking for some information. Is this where I'll find it? Good question. I used to work for the lawyers Codringer and Fenn. Satisfied? The names mean nothing to me, but I'll assume that's a recommendation. As a professional, you understand information has its price. I'll pay. I'm all ears, White Wolf. I'm interested in the people who wear salamander pins. Just so happens I know a thing or two. Before I go on, I wouldn't mind knowing what your interest in the case is. Azar Javed? Azar Javed. Name mean anything to you? I've heard it. Why are you looking for Javed? Let's just say my boots do a rendezvous with his ass. Usually I charge for information, but I'll give you this bit for free. I've been working on that case for a while. Personal matter or a commission? I'll risk trusting you. Let me tell you a story. A happy couple once lived in Vizima. Ordinary as fish in a pond, with a 10-year-old boy. One day the father returned home and was puzzled not to be greeted by his son, his dog, or the smell of dinner on the stove. He suspected nothing until he found the dog dead, shot in the muzzle with a heavy crossbow. He wasn't even sure it was his dog. But then he found his wife pinned to the kitchen door with a spear. He searched the house in vain for his son. The culprits hadn't left a trace. To make a long story short, Vincent Mice had to close the case. No witnesses, no evidence. Except 6 months later, a monster's corpse turned up in a trash heap. Eyes like festering wounds, pale, rough skin, unnaturally muscular body. Everyone had forgotten the murder and disappearance. Almost everyone. See, the missing boy had one characteristic feature, a 6th toe. Only the parents knew about it. Always had trouble finding shoes for the kid. And the dead monster had an identical 6th toe. The father has devoted his life to tracking down the murderers. I hope he finds them. Back to reality. This is what I've managed to learn. Azar Javed, a Zerrikanian sorcerer, leads Salamandra. He's more dangerous than a pit of Kikimores, but unfortunately out of my reach. With his contacts and resources, he's got almost free reign in the city. I got a taste of his abilities. Anything else? I suspect Salamandra has built a large-scale operation, with gold simply greasing the wheels of their political ambitions. They're conducting genetic experiments, dangerous ones. Regular thugs wouldn't have the knowledge or means. Who's working for Javed? Any guesses?
The captain of the guard who dropped that investigation disappears nights. Maybe you can squeeze some information out of him. Is that all? We might have one more lead. The city guards detained someone who could provide information. The guards at the city jail? Yeah. Find a way to question that prisoner. In the meantime, learn what you can from the guards. Count on it. People open up to me all the time. His information could be priceless. Good luck. Jó, Salamandra fogoly. Know anything more about the Salamander prisoner? He may be one of the leaders, though in this town the guards capture pawns while the big fish swim free. We'll know for certain once you question him. We'll see. Just one thing. I think you're being followed. Any suggestions? Wait here a while. Make them nervous. Surprise those who want to surprise you. I'll leave at midnight.